Nagy tisztelettel köszöntöm minden kedves vendégünket. Köszöntöm a polgármester urat, a képviselőtestület tagjait, az intézmények vezetőit, és mint már említettem, minden vendéget, és különösen nagyon-nagyon nagy szeretettel köszöntöm dr. Szakály Sándor, történészt, a Magyar Tudományos Akadémia doktorát, számos tisztségnek a... Igen. Első szóra, az első telefon alapján elvállalta az előadás megtartását, és még egyszer nagyon köszönjük. Úgy gondoltuk, hogy a múzeum ne csak kiállításokból álljon, hanem valami másfajta szellemi táplálékot is tudjon nyújtani Kecel város közönségének, nem csak látványban, hanem szellemileg és tudományos területen is, és ezért elindítjuk a Múzeum Café című sorozatot, és hát erre mi más adna kellő alkalmat, mint egy nagyon szomorú esemény. Mindannyiunk számára úgy gondolom, hogy egy megrázó Trianon esemény, és úgyis itt volt nemrégen június 4-e, ugye most már ez a nemzeti összetartozás napja, összefogás napja, összetartozás, és hát akkor úgy gondoltuk, hogy ezzel indítsuk a sorozatot. És akkor hát is szeretném adni a szót. Köszönöm szépen, tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaim! Engedjék meg, hogy az előadást azzal kezdjem, amikor fölelevenítsem azt az emlékemet a 80-as évek elejéről, amikor a Hadtörténeti Intézet voltam kezdő fiatal kutató, és el kellett mennem Tápió Szecsőre, az egyik főnököm helyett, az ottani tiszteletes képzőbe Magyarország második világháborús szerepléséről előadást tartani, és el tudják képzelni, hogy a kiképzésről bejövő 17 éves jövendőbeli őrmesterek mennyire vágyták ezt végighallgatni az ebédlőbe, ezért mindenki igyekezett hátra menni. Bejött az ügyeletes tiszt, azt mondta, hogy elől vannak székek, tessék átmenni. Tehát aki úgy gondolja, ne Tápió Szecsőre gondoljanak, de az én megítélésem szerint még ebből a távolságból elviselhetnek engem, tehát szerintem nyugodtan üljenek le. Mi több, ezt a széket is felajánlom, ami mögöttem, vagy nem fogok leülni. Úgyhogy, de úgy látom, hogy nem sikerül rábeszélnem a hölgyeket és az urakat, úgyhogy akkor ez azt jelenti, hogy Kecel polgárai megfelelő állóképességgel bírnak és rendelkeznek, tehát hajlandóak lesznek ezt a néhány 10 órás előadást végighallgatni. Mielőtt ez a fenyegetettség, vagy ezt a fenyegetést beváltanám, azért természetesen nem hosszú 10 óráról van szó, bár ha arra gondolunk, hogy vajon mit jelent a magyar nemzet történetében Trianon, akkor azt hiszem nyugodtan mondhatjuk azt, hogy mindazt, ami a 20. században 1920 után velünk történt, és mindaz, ami gyakorlatilag a 21. században is. Nem mindenki ért egyet azzal az állítással, magam ezt szoktam mondani, vannak, akik így vélekednek, mások másként, hogy a magyar történelmet, a 20. századi magyar történelmet Trianon ismerete és Trianon nélkül nem lehet megérteni. Amikor azt mondják, és azt tanították egykoron a saját korosztályomnak, és nyilván akik velem egykorúak, vagy némileg fiatalabbak ugyanazt tapasztalhatták, hogy a nagyvonalon átléptek Trianonon, mintha az nem lenne, és nem határozta volna meg azt, hogy vajon miért volt aztán revízió, miért csatlakozott Magyarország a második világháborúhoz, és így tovább. Hiszen gondoljanak bele, hogy volt-e a történelemben, és lehet, hogy lehet példákat hozni, mert hozok én is olyan példát, csak megmondom, hogy miért nem ugyanaz, egy olyan vereség utáni döntés, amit békediktátumnak szoktunk mondani, bár ugye hivatalosan békeszerződésről van szó, amely esetében egy ország elveszíti területének 2/3 és magyar nemzetiségű lakosságának 1/3, mert ha az egész lakosságot nézzük, akkor sokkal többet veszítenek, hiszen egy közel 18 milliós Magyarország 7,8 milliós Magyarországra csökken, és ha nem feledkezünk, vagy megfeledkeznénk arról,
hogy ez a veszteség értelemszerűen Horvátország nélkül tekintendő, hiszen Horvátország nem volt része a Magyar Királyságnak, tehát nem lehet sem területileg, sem lakosságát tekintve úgy számolni, hogy Magyarország vesztesége. Mit több, azt is hozzá kell tenni, hogy amikor 1918-ban az első világháborús vereséget követően egyre inkább megfogalmazódott már, mint a vereséget megelőzően a magyarországi nemzetiségekben az országtól való elszakadás vagy a kiválás gondolata, akkor az akkori magyar politikai elit nem, ha idézve mondom, nem foglalkozott Horvátországgal, pontosabban azt mondták, hogy a horvátok döntsék el, hogy mit szeretnének. Miért? Tehát Magyarország szerette volna, vagy szívesen fogadta volna, ha 1000 éves együttélés után azt mondják a horvátok, hogy továbbra is magyarokkal kívánunk együtt élni. Ők úgy gondolták, hogy csinálnak egy jó vásárt a szerbekkel. Ez körülbelül 2 év múlva kiderült, hogy nem volt sikeres kísérlet az ő életükbe, és aztán kellett hozzá mintegy 80 esztendő, hogy végleg elváljanak. Tehát ilyen egy házasságban sincs, mert 80 esztendő után az ember már nem szokott elválni, bár ők ezt megtették 41-ben. És ugye fölmerül a kérdés az emberben, hogy vajon, és mindig ez az, ami megfogalmazódik, hogy vajon miért következett be Trianon, vagy miért jött Trianon. Ugye vannak különböző legendák is, és természetesen vannak a legendáktól eltérő dolgok. Van, aki esküszik arra, hogy Clemenceau menye rosszul főzte egyszer a paprikás csirkét az apósnak, és ettől fogva a menny, vagy az após úgy megharagudott a menny és egyúttal a magyarokra, hogy miután döntő szava lett 1918 után, illetve már azt megelőzően a világpolitikába, úgy gondolta, hogy meg kell bennünket büntetni, mert ez valóban tény, hogy a fia Magyarországról nősült. De hát úgy látszik, hogy nem minden esetben járunk akkor jó, ha innét visznek feleséget, vagy innét megy valaki férnek. De nem ez volt, én azt gondolom, az alapvető kérdés, és a másik, ugye én úgy szoktam fogalmazni, és ezt mondom önöknek is, nem biztos, hogy egyetértenek, nem lehet, hogy másként látják, hogy Trianon alapvetően következett abból, hogy az első világháborús vereséget követően nem volt nagyhatalmi érdek, európai nagyhatalmi érdek az osztrák-magyar monarchiának, és ezen belül a Szent Istváni vagy a történelmi Magyarországnak a fenntartása. Mert a monarchia, hogy így fogalmazzak, és most a Habsburg monarchiáról is beszélhetünk, tehát nem a kiegyezés utáni osztrák-magyar monarchiára gondolok, a 18. században is számos esetben került olyan helyzetbe, amikor lehetett volna azt mondani, hogy szakítsuk szét és szűnjön meg. De nem tették meg, mert a monarchiára elsősorban Nagy-Britanniának, de részben Franciaországnak is szüksége volt az európai nagypolitikában például a cári Oroszországgal való egyensúlyteremtés kapcsán, hogy legyen Közép-Európában egy olyan jelentős birodalom és nagyhatalom, mert ne feledkezzünk meg arról, hogy az osztrák-magyar monarchia Európa legnagyobb területű, legnagyobb kiterjedésű, így fogalmazok, állama volt, és a lakosságát tekintve is a második volt, ugye Oroszországot most tekintsünk el. De ott van a másik, hogy a 19. században Ausztria-Magyarország egy időben egyensúly a szerveződő vagy egyesülő Németországgal szemben, vagy a korábbi úgymond agresszív Poroszországgal, és gondoljunk bele, hogy a magyar kiegyezésnek előzménye a porosz-osztrák háború, és nem azt mondjuk, hogy osztrák-magyar, hiszen akkor még nem így tekintjük a dolgot. De az első világháború végén nincs az az Oroszország, nem gondolják, hogy az úgynevezett polgárháborús Szovjet-Oroszország vagy a bolsevik világ milyen lesz, és ugye akkor még nincs a későbbi nagy Szovjetunió sem, hiszen gondoljanak bele, van egy rövid ideig egy önálló ukrán állam, amelyik önálló szeretne lenni, mint hogy később elérik. De sokkal súlyosabb és sokkal problematikusabb az, hogy gyakorlatilag az első világháború alatt a szomszédos országoknak és a majd létrejönni kívánó országoknak a nyugati nagyhatalmak, a későbbi győztesek, Nagy-Britannia és Franciaország, majd a háborúba bekapcsolódó Egyesült Államok komoly ígéreteket tett. De nem csak nekik, hanem egyébként annak az Olaszországnak is, amely 1915-ig a háború első évében semleges, és gyakorlatilag ugye a központi hatalmakhoz fűzi szövetség, mármint Németországhoz és Ausztria-Magyarországhoz, hiszen 3 szövetség van, és az a Románia, amelyik 1916-ban szintén Magyarországra vagy az osztrák-magyar monarchiát támad, ő is ennek a 3 szövetségnek a szövetséges tagállama, de szintén a háború kitörésekor semleges álláspontra helyezkedik. És az olaszoknak ugye odaígérik Dél-Tirolt, és odaígérik a földközi tenger medencéjéből azokat a területeket, amelyek Horvátországhoz tartoznak akkor. És gondoljanak bele, hogy mennyire egyszerű más vagyonából ígérni, és abból teljesíteni a kifizetéseket, mint a sajátomból, hiszen ott bármit lehet ígérni. És gondoljanak bele, hogy 1916-ban mit ígérnek Romániának Bukarestbe. 1916-ban a Romániával kötött titkos megállapodásban az Antant, amennyiben Románia hadba lép az osztrák-magyar állam ellen, azt ígéri, hogy a háború végén a román-magyar határ a Tiszánál húzódik. És ezt a románok komolyan is gondolták.
Tehát ezek olyan dolgok, amelyek már megfogalmazódnak. És ott van a monarchiában egy harmadik, nevezzük így nemzet, több mint nemzetiség, talán a csehek, akik ugye a monarchia átalakítását szerették volna lenni a cseh politikusok, független attól, hogy a birodalmi gyűlésben, tehát az osztrák birodalmi gyűlésben nem kevés cseh volt, ahogy a katonai vezetésben, a diplomáciai testületben, és így tovább, de mégis azt szerették volna, hogy legalább olyan jogosítványok legyenek, és olyan önállóságot kapjanak, mint Magyarország, és megfogalmazzák az igényeiket. A két legismertebb politikus, ugye mindig őket szoktuk emlegetni, Masaryk és Benes, akik a világháború előtt, majd a világháború alatti emigrációjukban úgy az Egyesült Államok, mint Franciaországban, illetve Nagy-Britanniában azért tesznek meg mindent, hogy az osztrák-magyar monarchiát szétverjék és megszűnjön létezni. Ezt Benes meg is fogalmazza, és természetesen az a délszláv állam Szerbia, amely kapcsán, vagy az ott történt események miatt, hogy a trónörökös és feleségének meggyilkolása után kezdődik meg igazán a fegyveres küzdelem, és indul el a háború, az pedig egy délszláv államnak a megvalósítására törekszik. És gondoljunk bele, hogy milyen helyzetben van Magyarország. A Kárpát-medencei történelmi Magyarországon, Horvátországot nem számítva, 54%-ában lakják magyarok, és 46%-ban nemzetiségek. Olyan nemzetiségek, amelyek például a románok esetében azt jelentik, hogy azon a területen élnek, ahol szomszédosak azzal az országgal, ahol szintén románok élnek, tehát van egy vonzás, hogy oda kellene menni, és a délszláv Szerbia fele ott vannak a délszláv elemek. Nem véletlen, hogy visszautalni 1908-ra, amikor ugye a korábban elfoglalt Bosznia-Hercegovinát ugye végül is annektálják, és a birodalomhoz vagy az osztrák-magyar monarchiához csatolják, és a magyar politikai elit, elsősorban Tisza István azt mondja, hogy nem kívánják, hogy ezt oda csatolják, és főleg nem, hogy Magyarországhoz, mert a nemzetiségi viszonyokat és az arányokat jelentősen megváltoztatja. Nem véletlen tehát, hogy ez a terület az közös pénzügyminisztérium igazgatása alá kerül, és egy másik helyzetet teremt. És azok a nemzetiségek, amelyek Magyarországon élnek, természetesen érezhetik azt, hogy vannak bizonyos sérelmeik, mondják ők, mert hogy, ahogy fogalmazott egykor Diószeg István professzor, még az egyetemen, egykori tanárom, hogy nagyon nagy sérelmet jelentett Túrót Szentmártonban heti két órában magyar nyelvet is tanulni, mert egyébként szlovákul folyt az oktatás, vagy ahogy akkor használták a kifejezést, tótul. Én azt szoktam hozzátenni, és ezt nézzék el nekem, most is megemlítem, hogy úgy gondolom, hogy egészen elfogadhatónak találnánk, ha a határainkon kínélő magyaroknak ennyi kötelezettsége lenne abban az országban, ahol most élnek, hogy heti 2 órába kell románt, vagy szerbet, vagy szlovákot tanulni. Ez nem azt jelenti, hogy ne tanulják meg a többség nyelvét, csak azt akarom ezzel jelképezni, vagy jelezni, hogy az oly sokszor szidalmazott és negatívan beállított magyar oktatáspolitika és sok minden más a monarchia időszakában azért nem volt annyira rossz. Az egy liberális, jó értelembe vett, tehát ne a jelenlegi viszonyokra gondoljanak, akkor inkább így fogalmazik, egy szabadelvű állam volt, amely minden állampolgára számára biztosította ugyanazokat a jogokat. Való igaz, hogy amikor az egyházi iskolákban, amely ugye az anyanyelven tanították a gyerekeket, akkor az Apponyi féle közoktatási törvény szerint az volt, hogy az állam akkor támogatja őket, ott magyarul is tanulnak. Ez nem biztos, hogy ilyen rettenetesen nagyon nagy gondot vagy problémát jelentett volna, de nyilván ezeket az érveket is később föl lehetett hozni. És mi történik? 1915-ben Olaszország, 1916-ban Románia lép hadba az osztrák-magyar monarchiával szemben. Hát ugye ismeretes az első világháború történetéből, hogy az olaszok olyan nagyon nagy sikert nem érnek el, hiszen egy állóháborúvá válik ugye a Doberdo-fensik és az Isonzó völgyében háború, míg a románok valóban megjelennek Erdélyben, most nem úgy, mint 1900-as évek elején, amikor a román királyságból az erdélyi románok kamatmentes kölcsön kaptak, hogy az Erdélyben eladásra fölkínált magyar földeket megvásárolják. Nem egy rossz ötlet, lehetne gondolkodni a 21. században, ami hasonló megoldáson. Ugyanis Bethlen István már 1902-ben fölhívja a figyelmet arra, hogy ez nagy problémát jelent, hiszen legyünk őszinték, aki eladja a házát, a földjét, nem azt nézte, hogy most a román nemzetiségű, aki megveszi, vagy szász, vagy magyar, hanem aki fizet érte. És a román királyság ezt pontosan érzékelte és jól látta, hogy akinek a kezében van a föld, az nyilván nagyobb lehetőségekkel bír, mint akinek a kezében nincs föld. Na most ezek a románok, mint haderő, mármint a román hadsereg megjelenik Erdélyben, ahol igazán nincs
sem magyar katonaság, sem úgymond közös haderőbeli katonaság. Azért használom a két kifejezést, mert ugye létezik a Magyar Királyi Honvédség, amelyik jó értelemben véve úgymond másodvonalbeli alakulat, hiszen a kiegyezésnek az egyik lényege az volt, hogy legyen önálló magyar haderő, ez egy állandó követelés volt. Ferenc József ehhez nagyon nehezen járult hozzá, de végül is az lett a megoldás, hogy van a közös haderő, amelyik úgymond az első vonalbeli, és lehet egy magyar honvédség, és lehet, ahogy mondták Magyarországon, az osztrák honvédség, a Landwehr, amelyik a második vonalat jelenti, amely honvédség egyébként csak az országgyűlés hozzárulásával volt alkalmazható a határokon kívül, tehát csak az ország területének megvédésére, ugye nevében is benne van, és ugye a 19. század közepén van ez a szép szó, hogy honvédve jelenik meg magyarul. Na most nincsenek honvéd alakulatok, nincsenek közös alakulatok, a román betörés súlyos gondot jelent, de hál' Istennek néhány hónap múlva, főleg úgy, hogy ugye átcsoportosítanak osztrák-magyar csapatokat, illetve német katonai erőt, és ugye sikerül Bukarestig elszaladni, már a románok után, akik visszamennek, és megkötni velük a fegyverszünetet, majd a békeszerződést. Ezt azért szeretném itt hangsúlyozni, nem azért, hogy akkor futottak a románok, hanem azért, mert a bukaresti megállapodásban arról volt szó, hogy amennyiben Románia fegyverszünetet köt, vagy kilép a háborúból, akkor a bukaresti szerződés nem érvényes. De hát ugye ezt nem mi döntjük el, hogy aztán a később milyen érvényes és milyen nem érvényes dolgok lesznek. Minden esetre, független attól, hogy osztrák-magyar csapatok vagy közös haderő csapatai vannak Romániában, 1918. november 3-án az osztrák-magyar monarchia aláírja a fegyverszüneti megállapodást Pádova mellett az Antant hatalmakkal, akkor még egy olyan feltétellel, hogy a demarkációs vonalat vagy a fegyverszüneti egyezmény értelmében Magyarország területét vagy a monarchia területére idegen csapatok nem vonulnak be, nem szállják meg, hiszen egyébként az ellenség, amelyik győzött, a saját területén van. De ez vonatkozik később ugye Németország esetében is, hogy elveszik szintén a háborút, és ugye francia területen vannak a németek, és a győztesek vannak ilyen értelemben hátrányban. De azért nem szabad arról megfeledkezni, hogy a háború nem csak abból áll, hogy ki hol állomásozik, hanem abból, hogy képes egy ország folytatni a háborút. És azt gondolom, és ebben nem nagyon szoktunk vitatkozni, arról, hogy sem az osztrák-magyar monarchia, sem Németország nem bírta már anyagilag a háború terheit, és legyünk őszinték, az Egyesült Államok hadbalépése 1917-ben eldöntötte a háború menetét, ahogy ez a második világháborúban, és az én megítélésem szerint az amerikai hadbalépése 1941. decemberében eldöntötte azt, hogy mi lesz a háború kimenetele. A kérdés az volt, legalábbis én így látom, 3 év, 4 év vagy 5 esztendő szükséges ehhez. Most amikor megszületik ez a bizonyos fegyverszüneti megállapodás, akkor már Magyarország belső struktúrája gyakorlatilag fölbomlott vagy fölbomlóban van, hiszen az uralkodó korábban már lehetővé tette, és azt mondta, hogy az birodalom, a népei alakítsanak nemzeti tanácsokat, és mindenki hozza létre a saját nemzeti tanácsát, amelyik majd megmondja, hogy mit kellene tenni idézve, vagy merre kellene menni. Hozzátéve azt, hogy az uralkodóra még hatottak nyilván az amerikai elnöknek, Wilson elnöknek azok a ígérete, idézve mondom, vagy azok a pontok, amelyeket ugye Wilsoni pontoknak szoktuk mondani, mert azt mondta, hogy ők egy annexiómentes békére törekszenek, tehát nem kívánják, hogy a területeket elvegyék máshol, de szeretnék, ha az osztrák-magyar monarchiába a különböző nemzetek vagy nemzetiségek saját maguk dönthetnek arról, hogy hol szeretnének és milyen formában szeretnének élni. Most hozzá kell tenni, hogy nyilvánvaló a románok Erdélyben nem Magyarországon szerettek volna élni. Nyilván a kisebb szerbek, vagy ugye ott az a szerb nemzetiség nem volt olyan jelentős, mint a román, mondjuk ebben az értelemben nem. És ott volt a kérdés, hogy mit szeretnének a szlovákok. A szlovákok az az érzésem, és ezt mutatja az akkori történés is, hogy nem igazán tudták, hogy mit szeretnének. A csehek felajánlották, és azt mondták, hogy egy nagy északi szláv államot kell létrehozni, és ott ugye egyenrangú fél lesz a cseh és a szlovák, aztán a szlovákok rájöttek arra az idők folyamán, hogy ez nem jött össze sem a két háború között, sem azt követően, bár a csehek meg mindig azt mondták 45 után, hogy mindig szlovák vezetőik voltak, ugye Huszák, Dubček és így tovább. De ettől függetlenül ők azt mondták, hogy ezt az államot létre kell hozni, mert a magyar politika a békekötés után és azt megelőzően ugye az úgynevezett őszirózsás forradalomnak nevezett hatalomátvételt, vagy az uralkodó által kinevezett miniszterelnök Károlyi Mihály, mert nem szabad megfeledkezni arról, hogy október 31-én az uralkodó nevezi ki miniszterelnökké Károlyi Mihályt, csak utána Károlyi jelzi, hogy a Nemzeti Tanács is szólt, hogy ő legyen a miniszterelnök, hogy akkor az uralkodó engedje meg, hogy az esküjét alól mentse föl, és a Nemzeti Tanácsnak is letegye az esküt, tehát így lesz Károly ugye miniszterelnök, ilyen értelemben két oldalról is. Ők, mármint a Károlyi kormány,
próbál egyezkedni és tárgyalni a szlovákokkal, hogy nem gondolják-e azt, hogy esetleg Magyarországgal együtt és bizonyos autonómiát kaphatnának Magyarországon belül, de addigra már a szlovákok úgy vélik, hogy nekik nem autonómiára van szükség, hanem amennyiben Magyarországgal akarnak, vagy a magyarokkal együtt élni, akkor egy olyan konstrukciót tudnának elképzelni, mint az osztrák-magyar monarchia volt, ugye, hogy a két nemzet egyenrangú legyen adott esetben. Most ez az a helyzet, már nem a szlovákok esetében, hanem az októberi és a novemberi események, amikor Magyarországon nincs igazi központi erő, és nincs igazán központi hatalom. Ilyenkor mindig föl szokták azt vetni, és utalnék én is ugye a sokat emlegetett hadügyminiszterrel, Linder Bélára, aki az országház előtt, a tisztek előtt egy gyűlésen azt mondta, hogy nem akarok többé katonát látni. Ezzel kapcsolatban ugye vannak különböző legendák is. Nem tudom, mennyire tartozik a legendákba, de annak a kormánynak a belügyminisztere, Batthyány Tivadar, a gróf azt így jegyezte volna föl, hogy másnap Linder Béla érdeklődött nála, hogy nem beszélte valami szamárságot, mert előtte kicsit többet ivott, mint kellett volna. Most akár ivott, akár nem, de biztos, hogy szamárságot beszélt. Hozzátéve azért azt, hogy azt ne gondolják, és én ezt nem szeretném önök fele közvetíteni, ha Linder Béla nem mondja ezt, akkor a magyar virtus azt jelenti, hogy ugyan elveszítettük a világháborút, de utána még többet, még jobban megverünk. Szóval ez nem jellemző azért általában a háború vesztesi után. Ami viszont nagyon lényeges lett volna, hogyha létezik egy jelentősebb és egy nagyobb magyar katonai erő, és nem vonulnak ki bizonyos területekről, akkor lehet, hogy amikor majd jönnek ezek a tárgyalások, amelyeket ugye tárgyalásnak nevezni talán kicsit komikus, akkor lehet, hogy másként lehetett volna érvelni, és másként lehetett volna azt mondani, hogy nem vonulunk onnét kell, tessék majd átgondolni, hogy mi történjék. Mert 1918-ban ugye elindul a belgrádi megállapodás után, ugye Belgrádba utazik először Károly, akik nem írnak alá semmit, majd nem sokkal később megy egy másik delegáció, és elfogadják azt, hogy Magyarország területén új demarkációs vonalat jelölnek ki, és lehetővé teszik a magyar haderő szervezését 2 lovas hadosztály, illetve 8 gyaloghadosztállyal, mert azért azt hozzá kell tenni, hogy a visszatérő katonák, a frontról visszatérő katonák nem biztos, hogy úgy, ahogy voltak, alkalmasak lettek volna arra, hogy 3, 4 vagy 5 évi fronton töltött szolgálat után ismét hadba vessék őket. És nem szabad arról sem megfeledkezni, hogy ez a haderő, amelyben vannak honvéd alakulatok és vannak közös alakulatok, nem magyarokból állt. Vannak alakulatok, honvéd alakulatok is, ahol több a nemzetiség. Azért nehéz elképzelni azt, hogy a nagyváradi a nagyváradi honvéd gyalogezredbe szolgáló román lelkesen fog harcolni a másik román ellen, amikor ő ugye elvileg Nagy-Romániához is csatlakozhatna, és így tovább, vagy azt lehet mondani egy délbácskai szerbekből és svábokból, ahogy írta Mező Ferenc, a későbbi olimpiai bajnok, aki ugye tartalékos tiszt volt az első világháborúban, hogy én egy délbácskai szerbekből és svábokból álló ezrednél töltöttem a szolgálatidőm egy részét, majd átkerültem Pozsonyba a pörgek alapú tótok közé. Na most ez azt írja, akkor ez nyilván azt jelenti, hogy ott nem 90%-ban volt magyar legénység, de nyilván ezt meg lehetett volna valamilyen formában oldani, és ott volt egy másik nagy kérdés, hogy akik visszatérnek a frontról, vajon arra vágynak-e, hogy harcoljanak, főleg azok, akik nem a szülőföldjüket érzik veszélybe. Mert egész más az én somogyi szülőföldem, mert abban nem jutott el ilyen értelemben senki, másként látni ott egy katonának a világot, mint a Székelyföldön adott esetben, vagy a Délbácskában, vagy nehogy Isten a Felvidéken. És az érdekes még az, hogy ebben a bizonyos megállapodásban, ahol kijelölik a demarkációs vonalakat, északról nem esik szó. Tehát nem esik arról szó, hogy északon Magyarország mit ürítsen ki, tehát a Felvidék, vagy ahogy jobban illik mondani, a Felföld esetében mi történjék. Tehát erre nincs szó. A románok kapnak lehetőséget, hogy előre nyomuljanak, de ez még nem jelenti azt, hogy majd ott is maradjanak, legalábbis elméletileg. A szomorú és a sajnálatos az, hogy minden esetben, amikor ők a megállapodott és a kijelölt demarkációs vonalat átlépik, akkor utána az lesz a demarkációs vonal. Tehát nem kényszeríti semmi őket arra, hogy visszamenjenek. És 1918. decemberében a Lindert váltó magyar hadügyminiszter Barta Albert a szerveződő csehszlovák állam delegáltjával, Milán Hodzsával megegyezik egy északi demarkációs vonalba, amelyik egyébként azt kell mondanom, hogy ha most az etnikai határokat vagy nyelvhatárt nézzük, körülbelül megfelel annak, ahol a magyar és a szlovák nyelv úgymond elvált egymástól, mert azt nem szabad elfelejteni, hogy 1918 őszén a háborús vereség időszakában az akkori magyar politikai elit, és ez független, hogy később kinek merre vitt az útja, jobbra vagy balra, és milyen politikai irányzatot képviselt, az tudomásul vette, hogy a történelmi vagy a Szent Istváni Magyarország nem maradhat fönt,
de nem gondolták azt, hogy olyan mértékű csonkolás következik be, ami adott esetben bekövetkezik. És volt egy fölvetés egyébként, és ez még szerintem szintén Trianonhoz kötődik, amikor arról beszélünk, hogy haderő és katonaság, hogy a károlyi kormány egyik minisztere, ugye, aki a nemzetiségi ügyekért felelt, Jászi Oszkár fölveti azt, hogy nem azt kellene csinálni, hogy a legfiatalabb korosztályokat megpróbálni bent tartani, hanem 10-15 hold földet fölajánlani azoknak a katonáknak. Hát a magyar társadalom döntő többsége földműves parasztemberekből áll, tehát akkor nem az van, hogy a több százezeres munkásság, amelyről később ugye mindenféle munkásmozgalom történetében szoktak írni, az majd ezt és azt teszi, mert egyrészt nem voltak több százezeren, másrészt nem tették azt, és ugye közülük voltak a legkevesebben katonák, mert a képzett ipari munkaerőt mindig később vitték a frontra, hiszen sokkal lényegesebb volt, hogy esztergáljon és készítse a lövegeket adott esetben, és így tovább. De erre az ötletére Jászinak senki nem volt igazán fogékony. Tehát tudomásul vennünk, hogy sem a földbirtokkal rendelkező magyar arisztokrácia, sem az egyházak nem mondták azt, hogy itt van ez a néhány tízezer hold, és akkor tessék szétosztani a katonák között. Nem az, mert azt mondta Jász, hogy aki jelentkezik önként és harcolni, akkor katonának adjuk meg ezt a lehetőséget, és ezzel próbáljuk. Ez nem következett be. Károly Mihály és így fogalmaznék csapata úgy gondolta, hogy az Antanttal lehet tárgyalni, és az Antant, miután ő egy békepárti és Antant barát politikus, nyilván majd, hogy mondjam, jó indulattal viseltetik irántunk, és az első elképzelésé az volt, és a legnagyobb vágy, hogy el kellene jutni a béketárgyalásokra, hiszen 1919. januárjában Párizsban, illetve a Párizs melletti Versailles-ban megindulnak a béketárgyalások. Az 5 nagy győztes, ugye Japánt is ide kell venni az európai országokon és az Egyesült Államokon kívül, ugye az 5 nagy győztes miniszterelnöke, illetve külügyminiszter alkotja azt a 10-es tanácsot, amelyik a leglényegesebb kérdésekben dönt és meghozza a döntéseket, és ide, erre a tanácskozásra, illetve a tárgyalásokra nem hívják meg Károlyi Mihályt sem, illetve a magyar államot, hogy így fogalmazzak. Ellenben ott kifejthetik véleményüket már 1919 tavaszán, a Román Királyság képviselője, majd létrejövő szerb-horvát állam képviselői, vagy szerb-horvát-szlavón állam, illetve létrejövő csehszlovák állam képviselői, akik megfogalmazzák az igényeiket, hogy mit szeretnének. A románok azt mondják, hogy a legtermészetesebb dolog a bukaresti szerződés, hiszen megbeszéltük, hogy a Tiszánál lesz a határ. A csehekben, elsősorban ugye Benesben már korábban megfogalmazódott az az igény, hogy úgy lehetne itt igazán Európában egy rendes világot létrehozni, ha az észak és a déli szláv államot valami összekötni, ez pedig nem kellene, hogy más legyen, mint egy 50-80-100-120 km széles folyosó Pozsonytól Zágrábig, ami az akkori elképzelések szerint azt jelenti, hogy Zala, Vas, Győr megye, Somogy megye egy része lenne ez a bizonyos koridor a közös két szláv állam között, de volt olyan elképzelés, amelyikbe a Balaton északi része is ebben a koridorban tartott volna, tehát Veszprém most adott esetben épp mondjuk a létrejövő új szlovák államnak lenne egy meghatározó és fontos területe. A délszláv állam pedig azt mondta, hogy természetesen Pécsig legalább el kell menni, hát ugye ismeretes, hogy Pécs tele van szerbekkel, tehát ott lakják, és ezért nem lehet megengedni azt a luxust, hogy ne tartozzon a majdan létrejövő szerb államhoz. És az ő igényeikkel szembe azt kell mondanom önöknek, hogy igazán senki nem száll szembe, hiszen nincs ott magyar delegáció. Hiába próbálkozik Károly Mihály, nem tud, és amikor március 20-án megkapja a sokat emlegetett Vix jegyzéket, amely ugye az átadó francia alezredes nevéről kapta nevét, aminek az a lényege, hogy a román és a magyar katonai erők között, hiszen gyakorlatilag ugye Erdélyben ekkor egyetlen egy tényleges katonai erő van már, mint magyar, a székely különítmény, amely később hadosztálynevet visel Kratochwil Károly vezetésével, az az elképzelés, hogy a román és a magyar fél között egy jelentősebb semleges zónát kell kiüríteni, hogy ne legyenek összecsapások. Hozzáteszik egyébként azt, hogy ez nem azt jelenti, hogy az jelenti a határt majd, amit a Vix jegyzékbe föltüntetnek, hiszen a Vix jegyzékbe Debrecen is belekerül arra a területre, amelyik úgymond semleges zóna lenne. Károly ezt nem tudja elfogadni. Egyébként nem szoktam dicsérni, most se fogom, nehogy félreértsék, de azt nem szabad elfelejteni, hogy később, már nem annyira később, de még 1919-ben legalábbis én így látom, rádöbbent annak a politikának a tarthatatlanságára, mivel ő kísérletezett, és rájöhetett arra, hogy független attól, hogy őt milyen barátnak vagy milyen barátnak nem tekintették, ez nem vihető tovább, és 1919 márciusában, azt hiszem 3-án volt, amikor a székely hadosztály előtt tartott egy beszédet Szatmár Németibe, és ugye onnét származtatjuk a későbbi sokszor emlegetett nem sohát, ugyanis azt mondta Károlyi Mihály, hogy soha nem fogok aláírni egy olyan békeszerződést, amely az országot szétdarabolja. Na most alá nem írta, az országot szétdarabolták, mert ugye március 21-én a kommunisták és a szociáldemokraták megkérték őt, hogy fáradjon ki a hatalomból, és utána lehetővé tették, hogy elhagyja az országot. És az új hatalom, amely alapvetően ugye az egyébként tisztségében külügyi népbiztosként működő Kumbéla nevével köthet össze,
az első megnyilatkozását azt aként fogalmazta meg, vagy úgy nyilatkozott meg, hogy a Magyarországi Tanácsköztársaság nem áll a területi integritás alapján. Ez ugye azt jelenti, hogy tudomásul vesszük, vagy tudomásul veszik, hogy itt az ország abban a formában nem állítható meg, vagy nem állítható vissza, vagy nem állítható meg az ellenség benyomulása, és arra gondoltak, ugye a kommunisták, hogy talán ezzel a gesztussal, én így fogalmaznék, majd őket is meghívják Párizsba, illetve hát senkit nem hívtak meg, mert nem hívták meg előtte Károly Mihályt sem. Viszont valami, és ez nem biztos, hogy Kumbéláknak köszönhető, megmozdulhatott a Párizsban lévő nagyhatalmak körében, hiszen egy dél-afrikai tábornokot, egy bizonyos Smuts tábornokot 1919 áprilisának elején Budapestre küldenek, aki egy újabb, idézve mondom, VIX jegyzéket ajánl az akkori magyar kormánynak, mármint a Tanácsköztársaság vezetésének, ami a VIX jegyzékhez képest kedvezőbb, hiszen keletebbre tolja el úgymond ezeket a kiürítendő területeket, tehát nagyobb maradna Magyarországnak. Kumbéla viszont ezt nem fogadja el, és azt mondja, hogy szeretnének tárgyalni, még más is kellene, viszont Smutsnak egyetlen egy feladata van, nem szállt ki a vonatból, tehát a keleti pályaudvaron töltötte a szalonkocsiba azt a másfél napot, amit itt volt Budapesten. Őnek egy lehetősége volt ezt átadni, és ha azt mondják, igen, akkor rendben van, tárgyalás semmi nincs. És miután azt mondták, hogy tárgyalni akarnak mást, ezért megköszönte és visszament ugye Bécsbe, és elhagyta az országot Smuts. És 1919. Ugye áprilisában, hogy így fogalmaznék, fölbátorodva a román katonaerő, illetve a szerveződő csehszlovák állam úgy gondolt, hogy akkor ők majd ezt a kérdést itt rendezik Magyarországgal. És nem azért jöttek, nehogy félreértsék, amit szoktak mondani, hogy annyira nem tetszett nekik itt a kommunizmus, hogy ők meg akarták mutatni, hogy leverik a kommunistákat. Nem, ők területén jöttek, hiszen a csehszlovákok úgy gondolták, hogy Csalgótarján, Miskolc az is nagyon fontos terület, hiszen ott vannak bányák, ott vannak üzemek. Mert korábban, amikor megfogalmazták az igényeiket, ugye akkor természetesen benne volt Csalóköz is, és érdekes módon Csalóköz esetében még a későbbi elnöknek Masarykban is fölmerült az a gondolat, hogy hát lehet, hogy azt a Csalóközt nem kellene kérni, hiszen ott valóban mindenki színmagyar, amikor kicsit illetlen akarok lenni, akkor azt szoktam mondani, hogy legfeljebb Drótos Tótot láttak, amikor ment tótozni, fotózni, de egyébként színmagyar terület volt. Csak itt van egy alapvető probléma, nevezetesen az, hogy a későbbiek során, amikor nem hallgatják még meg Magyarország képviselőt, és a végén sem nagyon hallgatják meg, minden esetben azokat az érveket fogadják el a győztes nagyhatalmak a későbbi 3 kisantant államtól, amelyik épp annak az államnak a számára kedvező. Csalóközben nem mondja senki azt, hogy etnikai alapon és ugye a nemzetek önrendeltés jog alapján döntenek, mert nincsenek mások, csak magyarok. De azt mondja Benes, hogy Pozsonyt el kell látni valamivel. Ki és mi élelmezi Pozsonyt? Hozzá kell tenni, hogy részben az Nyugat-Magyarország elcsatolása esetében, amiből az osztrákok ugye Burgenlandot csináltak, ott is volt egy ilyen osztrák érvelés, hogy Bécs élelmezés, hát Bécset honnét lássák el. Na most hát lehetett volna vásárolni is, gondolom én, de nyilván más a megközelítés. Vagy vegyünk egy másik példát a románok esetében. Ugye olyan területek kerülnek a határon. A Székelyföld ez egy nehezebb eset, hiszen nyilván önök közül is nagyon sokan jártak Erdélybe, nem akkor, mert akkor még nem értünk, de ha most is megnézzük, ugye van egy rész, ami el kell jutni Székelyföldre, ahol valóban román többség van, és akkor is ez nagyjából már így nézett ki, és hogy a magyarság százalékos aránya 31% tett ki Erdélybe, és a többi volt a szász, a román és így tovább. De a határ mentén Nagyvárad, Szatmárnémeti, Nagykároly és így tovább, azért nem román települések voltak egykoron. Igen, de ott ment az a vasútvonal, amelyet ugye a körvasútnak neveznek, északról, és el lehetett menni ezen a vasúton ugye a későbbi Szerbiáig. És akkor a határokat úgy nézték meg, hogy, és ha most is megnézik, azt látják, hogy a vasútvonaltól 8-10-15-20 kilométerre húzódik a magyar-román határ, és hogy ne okozzon gondot esetleg ugye az átvonulás már a vasútvonalon északon, mert ott meg ugye Sátoraljaújhely volt az egyik meghatározó csomópont, ezért úgy gondolták, hogy akkor az a legegyszerűbb, ha Sátoraljaújhelyt ketté választják, és a vasútállomás Szlovákiához tartozik, a város nagyobb része megmarad, most is így van, de most már elvették a beton virágvázakat, tehát át lehet menni most már a város közepén is a túloldalra. Ez volt a döntés, és amikor egy amerikai szakértő a tárgyalásokon, aki a szakértő ugye az általában nem az a személy, akire hallgatni szoktak, tehát ezt nyilván önök is jól tudják, azt meg szokták kérdezni, vagy megveregetik a vállát, vagy nem, de minden esetre ő fölvetette, hogy, mert azzal érveltek, hogy a románoknak kell az a vasútvonal, és ő azt mondta, de hát ott mindenütt magyarok élnek, nem lehetne, hogy a románok építsenek majd egy vasútvonalat? Hát ez olcsóbb volt. Hát nem? Hát miért kell építeni? Hát sokkal olcsóbb. Tehát bizonyos érveket ezzel voltak képesek, én így fogalmazok, überelni, és Magyarországnak nincs képviselete 1919-ben, és érdekes, 1919 májusára, júniusára gyakorlatilag
a nagyhatalmak és a három szomszédos ország kialakítja a végleges magyar határokat. Ezt azért szeretném hangsúlyozni, és lényeges, mert ugye van bennünk mindig az a lelkesedés vagy a szomorúság, hogy azért kaptuk Trianont, mert volt Kumbéla, míg a más oldalon politizálók vagy másként látók azt mondják, azért kaptuk Trianont, mert jött Horthy Miklós. Ha nem lett volna Kumbéla, nem jött volna Horthy Miklós, akkor is ugyanezt kaptuk volna, hiszen a döntés alapvetően 1919 nyarára megszületett. A kérdés az volt, hogy mennyire tudja ezt befolyásolni Magyarország. A Tanácsköztársaság hiába próbálkozott, nem hívták meg, és annak bukása után ugye különböző kormányok alakultak, volt, amikor volt 2 is, de végül is ugye kialakul egy egységes kormány, Friedrich István vezetésével, és a Nemzeti Hadsereg fővezére Horthy Miklós, és az Antant ugye megint képviselőket küld Budapestre, jön egy bizonyos Clerk nevű diplomata, amelynek ugye az itt létét úgy szokták mondani, hogy Clerk vagy a Clerk misszió, és a dolognak az a lényege, az az üzenető Magyarországra, hogyha Magyarországon alakul egy egységes, koncentrációs kormány, amely minden politikai erőt magába foglal, akkor a nagyhatalmak hajlandóak Magyarországot meghívni a béketárgyalásokra. És eznek mi az oka? Mert úgy vélekednek a győztesek, hogy nehogy az legyen, hogy kimarad 1-2 magyar politikai erő ebből, és azok azt mondják, hogy mi nem írtuk alá, mi nem fogadjuk el ezt a döntést, mi másként látjuk, nem mintha akkor ténylegesen lehetett volna tenni, de érvelése legyen, és létrejön ugye, hogy tanították nekünk, vagy tanítjuk mi is, a Huszár Károly nevével fémjelzett koncentrációs kormány, amelyben vannak szociáldemokraták, vannak kisgazdák, vannak konzervatívok, vannak liberálisok, és így tovább. Tehát a teljes magyar politikai paletta megjelenik ott, és amikor azt mondták, hogy ez a kormány megalakul, és ugye megszavaz Európa egyik legdemokratikusabb, még azt még a Friedrich teszi meg előtt egyik legdemokratikusabb választójogi törvényét, akkor meghívják a magyar delegációt a tárgyalásokra. A kérdés az, hogy kikből álljon a delegáció, és milyen érvekkel, és milyen, támogatással vonuljanak, vagy úgymond menjenek Párizsba. 1919 őszén már nagyban folyik az a munka, amelyet Teleki Pál neve fémjelez, vagy amelyet Teleki Pál irányít, amikor a majdani tárgyalásokhoz érvekkel szeretnének megjelenni, tehát az 1910. évi népszámlási adatok alapján elkészül az a sokat emlegetett vörös térkép, bizonyára önök közül is többen ismerik. Én szoktam mondani a hallgatóknak, mert az egyetemen a hallgató nem biztos, hogy tudja, hogy a vörös az nem azt jelenti, hogy kommunista. Tehát mondanak, hogy a vörös térkép az nem azért vörös térkép, mert jöttek az oroszok, az azért vörös térkép, mert a magyar nemzetiséget vörös színnel jelölték, a másikat, a románt azt hiszem lilával, zöld volt a német, és így tovább. Tehát a 910-es adatok alapján, amelyet egyébként később és előtte is, és általában mindenki elfogad egy korrekt adatsornak, vagy egy korrekt statisztikai adatsornak, és a másik ugye gyűjtötték az érveket arra, hogy bizonyos területeket miért kellene vagy lehetne megtartani, és miért kellene, hogy Magyarországhoz tartozzanak. A másik az volt, hogy vajon az érvrendszerben mi legyen? A teljes magyar egységet kell föntartani, vagy pedig tudomásul kell venni a győztesek akaratát. És amikor 1919. decemberében a minisztertanácson, ahol meghívják a későbbi kormányzót, Horthy Miklóst is, mint a Nemzeti Hadsereg fővezérét föl, majd mit kellene tenni, akkor a delegáció későbbi vezetője, Aponyi Albert azt mondja, hogy szerinte nem kéne most még elmenni tárgyalni, várni kellene egy kicsit, független az ország nehéz helyzetétől, hiszen az ország egy része, az is, ami később megmarad, megszállás alatt van. A románok ugyan kivonulnak Budapestről, ugye 1919. november 16-án, amikor a Horthy és a Nemzeti Hadsereg bevonul, de nem hagyják el Magyarországot. Ugye ők úgy számolnak, hogy a román nemzetgyűlési választásokra Makón is ugye román képviselőt ki akarnak indítani, románt nem találtak, ezért hoztak oda egy papot, egy román papot ugye Romániából, hogy majd ő lesz a képviselő, és bizonyítja az itt lévő román többséget. Ez a választás aztán elmaradt, hál' Istennek. De minden esetre itt vannak, és ahogy a szerbek is még jelentős területeket szállnak meg, de azt mondja Aponyi, hogy olyan információk jöttek, hogy az akkori polgárháborús Oroszországban a fehér tábornok, Gyenyikin tábornok rövidesen megtámadja Beszarábiát és Bukovinát, és akkor a románok majd ugye rá lesznek arra kényszerítve, hogy oda vigyék a katonai erőt, és akkor nekünk talán nagyobb lehetőségünk van, mert innen ki kell vonulni, ha nekünk még nincs is egy jelentős katonai erőnk, de azt másként tudunk föllépni a tárgyalásokon. Nagyon érdekes Horthy Miklós álláspontja, aki azt mondja, hogy kérem szépen, és ez nyilván a katonai múltjából, vagy abból, hogy a haditengerészetnél szolgál, ugye, és ismeri, vagy érzékeli a világpolitikát, és azt, hogy a tengeri hatalmak, a világ nagyhatalmai azért másként tudnak egy kis országgal bánni, még akkor is, hogyha akkor nagyobb ország volt. Azt mondta, hogy az Antant jelentős erő, sokkal erősebb,
és a majdani békekötések után is meghatározó szerepe lesz Európában, tehát nem lehet a tárgyalásokra nem elmenni, el kell menni a tárgyalásokra, és kijelölik a delegációt, ugye Aponyi Albert lesz a vezetője. Vannak, akik azt mondják, hogy nem kellett volna Aponyit, hiszen a magyarországi nemzetiségek nem szeretik a közoktatási törvény és sok minden más miatt. Mások pedig azt mondják, hogy egy fölkészült, világlátott, kitűnő diplomata, és talán tekintélyes személyként léphet föl ott a tárgyalásokon, de hát olyan, idézve mondom, nehogy félreértsék, segéderők vannak mellette, mint Bethlen István gróf, Teleki Pál, az akkor még nagyon fiatal Csák István, aki később ugye külügyminiszter, vagy Praznovszky Iván és sokan mások. Hogy mire mennek, illetve mi várhat rájuk, azt hiszem azt jelzi az, hogy amikor megérkezik a delegáció Párizsba, egy alezredes fogadja őket, ez nem a legmagasabb rang, akik voltak katonák, tudjuk, ebből volt a legtöbb. Ugye ez az a szint, amit mindenki elérhetett. Egyébként a két háború közti korban is azt mondták, ha nem lop ezüst kanalat, alezredes válhat belőle. Na most fogadják, egy viszonylag szerény szállodába helyezik el őket, és bizonyos vélekedések szerint ez a szállodai elhelyezés nagyjából ilyen házi őrizetnek felel meg. Mi több, még azt is megtiltják, hogy miután Párizs mellett van ez a szálloda, illetve a település, be lehessen menni Párizsba körülnézni. Egy újságíró, ugye Ottlik Gézának az apja, Ottlik György bemegy, és másnap hazaküldik. Mármint a franciák. Lehet ezt úgy is mondani, nézzék el nekem most ez a kivel, hogy kirúgják, és ezek uram viszontlátásra. De nem az a lényeg, hogy Ottlik György most a lányokat akarta megnézni, esetleg a Pigálon vagy mást. Sokkal inkább az, hogy Aponyi Albert, aki azt kéri, hogy találkozhasson az amerikai delegáció egyik általa ismert diplomatával, neki sem teszik lehetővé. És Aponyi pontosan érzékelte nem itt, hanem amielőtt kimentek, amikor arról vitatkoznak az általam említett minisztertanácson, hogy milyenek lesznek a tárgyalások, akkor azt mondják, hogy a tárgyalások valószínűleg jegyzékváltásból fognak állni, ami azt jelenti, hogy a győztesek elküldik papíron, hogy mi a, hogy mondani szokták, a helyzet, és arra lehet reagálni, de nem szóba, és nem vitatkozunk, és megyünk oda, és húzzuk ceruzával a határokat, és írjuk fel a statisztikai adatokat, hanem ilyen formában. És valóban így zajlik a dolog, ugye először az akkori már győztesek és a későbbi sikeres kitantant államok ugye meglepődnek, amikor majdhogy nem kocsiszám viszik a magyarok a különböző összeállított anyagokat. Tehát ez nem nagyon, egy nap alatt ezt nem nagyon szokták átnézni, meg hát a győztesen nem miért kell átnézni, amikor, ahogy említettem önöknek, alapvetően 19 nyarára megszületik a döntés, de mégis megteszik a lehetőséget, hogy a magyar delegáció kifejtse és érvelhessen. És Aponyi alapvető érvelése az, hogy a történelmi, a nagy Magyarországot így fogalmazni kellene föntartani és megtartani, hiszen a történelem, a jog, az 1000 éves múltunk és sok minden, mi erre bennünket följogosít, és azt mondja, hogy amennyiben önök ezt nem így látják és nem így van, akkor azon elvek alapján, amelyeket az amerikai elnök úr Wilson megfogalmazott, tegyék lehetővé azt, hogy az emberek szavazhassanak, választhassanak, és mi előre elfogadjuk a választás eredményét. És azt gondolom, hogy ez egy ritka pillanat, amikor valaki azt mondja, hogy előre elfogadja a választás eredményt. Feltételezem, hogy Aponyi is tisztában volt azzal, hogy Turót-Szentmártonban nem sokan szavaznának arra, hogy Magyarországnál maradjanak, de komoly esélyt látom annak, hogy mondjuk Szatmár Németével az ott lévő mondjuk 99,8%-nyi magyar azt mondta volna, hogy hát egyefene inkább maradunk Magyarországnál, nem kell nekünk ez a Románia. De gyaníthatóan ugyanígy szavaztak volna még Pozsonyban is. Csaló közben minden bizonnyal. És azt mondja Aponyi, az idézetet kint hagytam a kocsiba, nem megyek ki érte, tehát higgyék el nekem, hogy ha nem is szó szerint mondom, de utána tudnak nézni, hogy nem lehet az, hogy emberek millióit, mint marhacsordát egyik területről tereljék át a másikra. És ugye Aponyinak igaza van, mert ha azt hangoztatták egykoron, bár Wilson később azt mondta, hogy már késő, amikor ő azt mondta, hogy miként lehetne ugye annexiómentes békét egyebet, akkor nem fogadtuk el, később már ne akarjuk, hogy ezt az elvet, amely olyan nagyon fennköltésen hangzatos tartják, akkor be lehetne tartani. De vajon érdeke volt-e a szomszédos államoknak? Persze, hogy nem volt érdeke, hiszen a románok azon keseregtek, hogy egye meg a fene, nem lehet a Tiszánál a román-magyar határ. Mert ugye azt mondták, hogy egy kicsit vissza kellene onnét vonulni. A szerbeknek sem nagyon tetszett, hogy majd előbb-utóbb ki kell vonulni Pécsről, és így tovább. És hát nem tetszett a későbbi csehszlovák államnak, hogy Miskolc és Salgótarján nem tartozik oda. De Aponyi kifejti ezt a véleményét, és ugye ezt mindig idézni szokták, és valóban a korabeli leírások szerint valóban az volt, hogy Lloyd George kérdezett Aponyitól valakit, aki valóban egy kicsit nagyot hallott, de hát ilyenkor egy jó diplomata rá is játszik, hogy nem hallja rendesen, mit mondanak, és akkor oda tudott menni Lloyd George mellé, és akkor a fülébe suttogott valamit, meg oda tette elé a vörös térképet, hogy hát azért itt vannak magyarok, és ha megnézik, hogy mit jelöltek ki, akkor oda esnek magyarok.
De hát ezzel, bocsánat, hogy így fogalmazok, nagyon sokra nem ment. Lloyd George megállapította, hogy igen szépen beszélt már, mint az Aponyi, aki ellentétben a soknyelvű beszéddel franciául tartotta a beszédét, de való igaz, hogy röviden összefoglalta angolul és olaszul is, udvariasan az olasz, illetve az angol nyelvű miniszterelnökök, illetve amerikai elnökre való tekintettel, akik egyébként franciául, miután a diplomácia nyelve volt, azért tudtak. És a másik, ami elszomorító az embert, hogy utólag ugye a tárgyaláson ott lévő olasz miniszterelnök, a Nitti volt már akkor, 1923-ban magyarul is megjelent az emlékirata, aki azt írta, hogy rendkívül szépen beszélt, Aponyi, szívhez szólóan, majdnem kicsordultak a könnyeim, de nem tett semmit azért, hogy ezek a kicsorduló, vagy majdnem kicsorduló könnyek megváltoztassák azokat a tényeket, amit ott megfogalmaznak. És gyakorlatilag Aponyi felszólalása igazán semmit nem változtatott a tényeken. Egyesek azt mondják azért, mert Aponyi ugye magyar arroganciával és a múltra való hivatkozása, hogy ez milyen szép ország, meg jó ország, meg a bokréta, és így tovább, vagy az árvány, ha ugye, de nem ez a meghatározó. Az én megítélésem szerintem, amit először mondtam önöknek, a nagyhatalmi érdek nem kívánta sem az osztrák-magyar monarchiának és azon belül Magyarországnak a fönnmaradását, és ugye az amerikaiak, akik mindig úgymond az emberi jogokra adtak, bár ezt Afganisztánban nem biztos, hogy ugyanígy látják most, ugye akkor is azt mondták, hogy nem lehet, hogy egy ilyen sok nemzetiségű birodalom legyen, ahol elnyomásba szenvedjenek a népek. És Aponyi azzal érvelt, hogy itt van egy sok nemzetiségű, egy nagy ország, és amit önök tesznek, az azt jelenti, hogy lesz sok kisebb, sok nemzetiségű ország. Mert ugye a létrejövő csehszlovák államban sem a szlovákok, sem a csehek nincsenek abszolút többségben. Ha jól emlékszem a számra, a németek nagyobb létszámban vannak, mint szlovákok a csehszlovák államban, mi létrejön. És az elcsatolt területek, amelyet meghatároznak, és ugye egy több mint 200 000 négyzetkilométert veszít el Magyarország. Romániához kerül 102 000 négyzetkilométer, most nem tudom pont épp a 93 000-nél vagy a 94 000 négyzetkilométernél tartunk, de gondoljanak bele, hogy többet kap Románia, mint a magyar, az akkori a trianoni vagy a párizsi békeszerződés utáni Magyarország. Jelentős területeket kap Csehszlovákia, és jelentős területeket kap ugye a délszláv állam. Mi több, Ausztria is kap valamit. Nem akarom azt mondani, mert az osztrákokat jobban szeretjük mondván, hogy sógorok, bár aki azt mondja, hogy a labancokkal ne álljunk szóba, de azért azt el kell mondani, hogy az osztrákokhoz juttatott területeken nem volt 9% a magyar nemzetiségű lakosság aránya, míg a Romániához csatolt területeken több mint 30%, a Szerbiához csatolt területen több mint 30%, és a csehszlovák államot alkotó Szlovákia területén, vagy azon a területen több mint 30% a magyar nemzetiségű lakosság. Tehát gyakorlatilag ugye mintegy 3,5 millió magyar kerül úgy a határokon túlra, hogy nem az van, hogy a magyar és az X határ között van 300 kilométer, és utánban van egy szórvány vagy egy zárvány, én úgy inkább ezt a kifejezést használom, hanem színmagyar területek az ország határain. És a döntéshozókat nem lehet, hogy így fogalmazzak, jobb belátásra bírni. A magyar delegáció hazautazik, és itthon azt mondják, hogy ez az eredmény, de mi nem vállaljuk azt, hogy ezt a békeszerződést, amit diktátumnak tekintünk, aláírjuk. Aponyi közli, hogy nem, Betlen nem, Teleki nem, de valakiket kell keresni, mert óriási vita zajlik a nemzetgyűlésben, hogy Magyarország aláírja ezt a megállapodást, vagy nem. És azoknak, akik nem írják alá, tehát nem mennek el személy szerint a nemzetgyűlésben, azzal érvelnek, és azt mondják, hogy sajnos Magyarország, hogy mint ország és mint egy állam fönt maradhasson és létezzen, ahhoz szükséges az, hogy aláírják ezt a szerződést. Ha nem írják alá, akkor nincs ország, nincs állam, és akkor lehet, hogy hónap múlva a románok azt mondják, hogy újra bejönnek Budapestre, vagy elmennek Győrig, ahogy korábban voltak. A vitáknak az lesz végül is az eredménye, hogy kényszer alatt el kell fogadni ennek a szerződésnek az aláírását, és akkor találnak úgymond két embert, vagy két személy vállalkozik arra, Benárd Ágoston, aki a kormány népjóléti minisztere, és Drasel Lázár Alföld, aki diplomata, rendkívüli követ és meghatalmazott miniszter, hogy ők lesznek azok, akik hajlandóak ezt a dokumentumot aláírni, és gyakorlatilag az a kormány, amelyet Simonyi Semadán Sándor vezet, ő a miniszterelnök, akkor úgy szoktak fogalmazni, hogy arra rövid időre lett kormány, hogy az ő időszakába írják alá, mert utána ugye már nem megy, előtte sem ő volt kormányon, mert akik a politikai életben tovább akartak élni és fönnmaradni, azok tudták, hogy ha ilyen kényszer alatt is, de nevüket odavetik erre a papírra, valószínű, hogy a politikai karrierük, hogy így fogalmaznak a későbbiek során
befellegzik, vagy annak vége. És 1920. június 4-én, ugye, amit lassan már talán mindenki megtanul, nem azért, mert nagyon szép az emlékünkben, csak azért, hogy legalább tudjuk azt, hogy néha dátumokat is érdemes megtanulni a történelemben, még akkor is, hogyha számunkra nem kimondottan kedvezőek. Ugye délután aláírják a Párizs melletti Versailles-ban, a Nagy Trianon palotában a diktátumot, tehát nem a Kis Trianon palotában. Elnézést, hogy a kitérő szoktam mondani, amikor turisták lelkesen beszéltek arról, hogy hol végezték el a dolgukat a Versailles palotánál, és akkor mondta nekik, hogy rossz helyen tették, mert a Nagy Trianonnál kellett volna, tehát induljanak neki még egyszer. De minden esetre aláírják ezt a diktátumot, és ezzel Magyarország sorsa az én megítélésem szerint a 20. században egy vágányra ráirányítatott, és ennek a szerződésnek olyan kikötései vannak, például ugye, mint hadtörténész, ugye közelebb áll hozzám a katona, idézőjelben mondom, hogy a trianoni békediktátum ugye 35 000 főnyi haderőt engedélyez Magyarország számára, amely nem lehet sorozott, tehát nem a sorkötelezettség alapján, nem önkéntesség alapján lehet. Persze ilyenkor szoktam mondani, hogy a katonák előtt tartok előadást, hogy azért átgondolhatnátok a mostani 27 000-et, hogy azért egy kicsit ott jobb volt, tehát több volt az akkori katona. És meghatározzák pontosan, hogy hány lőfegyver lehet. Tehát például a puskával minden 1000 fő után lehet 1150-et rendszeresíteni. 1750 hivatásos tiszt lehet a létszámnak egy huszada, és egy 15-et lehet az altiszt, vagy a tiszthelyettes, ahogy később mondták. Ezt ugye nehéz volt kiszámolni, mert 2333 egészre jönk el. Mondtam, hogy akkor legyen 34 inkább, tehát 2000, mert ugye fél ember nincs, vagy legalábbis úgy gondoljuk. És megtiltják a repülők tartását, harckocsik nem lehetnek, az első világháborúban vannak harckocsik is. A Dunai flottillát elhúzták, marad néhány úszóegység, azt hiszem ez a szakkifejezés azoknak, amik vizen mennek, hogy úszóegység, az marad, és azt kiveszik ugye a honvédség kötelékéből, a belügyminisztérium alá helyezik, és így tovább. Tehát ezek a katonai előírások jelentős jóvátételt írnak elő Magyarországra, ami aztán később úgy szépen elfogy, tehát nem azért mindent kifizettünk volna, mert egy idő után lemondanak róla. Hajdanyagot csak egyetlen egy gyárba, államilag felügyelt vagy állami tulajdonú gyárba lehet gyártani. A tisztképzés csak egy helyen folythat, és csak 100 fő lehet egy évfolyamon a hallgatók száma, a vezérkar nem lehet, és így tovább. Tehát olyan megkötéseket hoznak, ami azt jelenti, hogy az ország, amikor ezt betartja, teljesen kiszolgáltatott a szomszédainak, hiszen nem tud semmit tenni, és ez gyakorlatilag így marad a 30-as évek közepéig végig. Hiába próbálja meg, illetve természetesen titokba fejlesztik a haderőt, de ha összevetik a román, a csehszlovák és a jugoszláv haderőt a Magyar Királyi Honvédséggel létszámát, technikát, egyebet tekintve, akkor azt kell mondani, hogy nem mi álltunk jobban. Tehát az, hogy aztán 1938-ra sikerül odáig eljutni, hogy elfogadják a fegyverkezési egyenjogúságot, ami gyakorlatilag Trianonnak úgymond az első csapást, vagy Trianon az első csapást mér, hiszen azt mondják, hogy amennyiben Magyarország lemond arról, hogy fegyveres erővel, vagy háborúval kívánja megváltoztatni a fennálló viszonyokat, erről lemond, akkor a fegyverkezés korlátozásról fölmentik az országot, tehát fegyverkezhet, ahogy szeretne, és javítani fognak a határon túli kisebbségek esetében, de hát erre már nem kerül sor, mert ugye akkor jönnek a különböző döntések, első, második bécsi döntés előttem, ugye Kárpátalja, majd később Délvidék visszacsatolása. Tehát 1920-ban egy olyan döntés születik, ami alapvetően példátlan a történelemben. Most mondhatják önök azt, hogy igen ám, de hát ott van az oszmán-török birodalom, sokkal nagyobb területeket veszített el, mint Magyarország. De egy dologról ne feledkezzünk el, hogy nem úgymond a török nemzetiségű területeket veszítették el, hanem ott az arabok laktak. Na most nem biztos, hogy ugyanúgy vonzódtak volna, és valószínű, hogy a magyar politikai elit is tudomásul vette, illetve hát kénytelen volt tudomásul venni, de egyébként tudomásul vette volna, amire utaltam 1918 őszén, ha színmagyar, román vagy szlovák területek nem akarnak Magyarországhoz tartani és elmennek. Az oszmán-török birodalom ezt tette, és Kemal Atatürk választott egy másik utat. És azt szoktuk mondani, hogy miért nem tette ezt Magyarország. Nem én mondom, Teleki Pál mondta 1920-ban, hogy Kemal Atatürknek van hova visszavonulnia, nagyobb a területe, van hadereje, és nem Európa közepén van. Azért ezt erről nem szabad megfeledkezni. Tehát én azt gondolom, hogy független attól, hogy történész létem ellenére ugye mondom azt, hogy mennyivel szebb vagy jobb lett volna, de ha reálisan látjuk a helyzetet és az eseményeket, akkor azt kell mondani, hogy Magyarország a vesztes világháború után sem gazdaságilag, sem politikailag, sem katonailag nem volt képes arra, hogy ezen a trianoni dolgon bármilyen formában is változtasson. Tehát én azért mondom azt, hogy ne gondoljuk, hogy egy világháborút elveszítünk, akkor utána majd itt még ki tudjuk vívni az önállóságot és vagy megtartani Nagy Magyarországot, mert ugye a franciák azt üzenték még Kumbéláinknál, hogyha
bocsássák meg ezt a kifejezést, sokat ugrálnak, akkor jönnek a franciák is, meg az angolok. Tehát nem csak a románok, meg a szerbek és a csehszlovák. Ugye erre szokták mondani, de akkor már a munkás mozgalom ugye olyan erős volt ezekben az országban, hogy nyilván nem fogott volna az egyik munkás a másikra fegyvert, ez nem terült ki a valóságba. És ugye annyit még utaljak vissza, 1919 és Kumbéláikra, ugye, hogy van egy sikeres felvidéki hadjárat, amikor ők végül is fegyvert fognak, annak ellenére azt mondják, hogy nem állnak a terület integritás alapján, de ha megnézik, nem úgy, mikor visszafoglalják ezeket a területeket, nem azt mondják, hogy ez most Magyarország része, hanem az internacionalizmus nevébe kikiáltják a szlovák tanácsköztársaságot. Tehát nem arról van szó, hogy ezek a területek, én így fogalmazni, kerüljenek újra vissza Magyarországhoz és visszaszereztük, hanem a szlovák munkás testvéreink, akik nem tudom, hogy tudott-e köztük valaki szlovákul, aki ott kikiáltotta épp a tanácsköztársaságot, már a szlovákot, majd velünk együtt harcolnak, ugye, és akkor az internacionalizmus jegyében megoldódnak a problémák. Hát ez kiderült később is, hogy nem oldódtak meg a problémák, és sajnos azt kell mondanom önöknek, hogy Trianon egy időre megszűnik, és 1938 után van egy változó világ, de 1947. február 10-én nyugodtan mondhatjuk, hogy jön egy új Trianon, hiszen a párizsi békeszerződés gyakorlatilag ugyanezt hozza, és némi cinizmussal azt szoktam mondani, és mondom önöknek is, nézzék el nekem, hogy a párizsi békeszerződések legnagyobb élménye és siker az volt a magyar delegáció számára, hogy Csehszlovákia 5 falut szeretett volna megszerezni, és csak 3-at sikerült. Ez volt a legnagyobb sikerünk 47-ben, és azt hiszem, hogy sajnos még ilyen nagy sikerünk sem volt 1920-ban. Köszönöm szépen a figyelmüket!